Sziasztok! Ebben a videóban az ültetésről lesz szó. Nemrég végeztem abszolút idén minden gyümölcs ültetésével, így sikerült rögzítenem a folyamatot, és igyekszem ebből egy minél jobb videót készíteni. Mint látható, a hátam mögött két sorban van a 32 gyümölcsfa, középen az 50 áfonya, piros és fekete ribizli egres, és a két szélén végig sikerült elültetni a szedret, és végig elültettem a málnát. Még van néhány dolog hátra, tehát ültetés után a gyümölcsfákat még meg kell metszeni. Ezt még nem csináltam meg, de ezen kívül abszolút mindent be tudok mutatni. Tehát, mint említettem, a gyümölcsfáknak én 60x60x60-as ültetőgödröt ástam. A gödöröknek az ásását én már elvégeztem legalább egy hónapja, talán még több is, és így nem maradt más hátra, csak az ültetés. Ültetésnél a gödör aljára félig érhet marhatrágyát szórtam, azt sikerült szereznem. Erre jött egy vékony réteg föld, és erre kerültek a gyümölcsfák. Nézzük meg itt túl is. Annyi dolog még maradt hátra metszésen kívül, hogy a maradék földet, azt majd, hogyha picit szárazabb idő lesz, át fogom lapátolni ide, és itt szépen el fogom gerebjelni, és majd ide a szeder, meg túl a málna mellé, a kerítés mellé fog jönni egy réteg agrotextil, és ide kívül, meg a növények köré egy 8 cm vastag fa apríték. És itt mellette igyekszem visszafüvesíteni. Sajnos többet szántottunk fel, mint szükséges. Visszatérve a gyümölcsfák ültetéséhez, a vékony földrétegre behelyeztük a gyümölcsfát, a gyümölcsfa gyökérzetét. A gyökeret én egy iszapba mártottam, az iszapot vízből, földből kevertem, és hozzáadtam egy Turbo Root készítményt, ami bio gyökeresztető, és ebbe jól belemártottam a gyökereket az ültetőgödörbe helyezése előtt, és mivel egy ilyen tapadós iszapréteget kaptak, nagyon könnyen rá tudtam szórni a mikoriza gombát, ebből bőségesen még többet is szórtam a kelleténél, és remélhetőleg ez segíteni fog a tápanyag felvételben, a vízfelvételben, az immunitásban. Nem kell szerintem már senkinek sem bemutatni, hogy mi az a mikoriza gomba. Én a mikoriza gombát a Mikomax terméket használtam, Magyarországon elérhető, külföldre is szerencsére kaptam olyan webáruházat, ami kiszállította, és abból vettem 10 kilót, amiből felhasználtam idén körülbelül olyan 3-4 kilót. Miután mikorizagombát rászórtuk, visszatemettük a fát, óvatosan megtapottam, és ezután jól beöntöztük. Most figyelni kell, hogy mindenki erre figyeljen, hogy ez a pont, ez mindenféleképpen legyen föld felett. Nagyon sokan csinálják, hogy ezt elássák. Azt nem szabad, lehet ezt tovább is fokozni. Én úgy állítottam be a fákat, hogy ez mindig északfele nézzen. Van, aki pont az ellenkezőjét csinálja, hogy délfele vagy keletfele nézzen. Én úgy gondoltam jónak, hogy északfele nézzen. Azt olvastam így, hogy nem éri annyira a napnak az erős sugara egész nyáron, és nem tesz kárt akkor az erős sugárzás ebben az érzékeny pontban. Igyekeztem mindegyik fát ugyanígy beállítani. Miután elültettük, vagy
legoptimálisabb az, hogy miközben elültetjük, helyezzük már be ezeket a tartó karókat. Én innen a közeli erdőből ilyen mogyorófa karót vágtam, és ez így teljesen ingyen volt, és ezt még sok mindenre majd fel tudom használni. Szerintem egy olyan 2 évet fogom hagyni, 1,5-2 évet ajánlott hagyni. Méghozzá amiatt, hogyha a gyümölcsfának megindul a gyökeresedése, tehát elkezd gyökerezni, ilyen nagyon vékony, hajszálvékony kis gyökereket ereszt, hogyha nagyon erős szél van, mozgatja ezt a fát, nincs kikötve, akkor ezek a hajszálvékony gyökerek folyamatosan megszakadnak, így abszolút nem lesz annyira gyors a növekedése. Tehát van, aki nem karozza, nem készít, van, aki nem készít támrendszert. Én amellett voltam, hogy én mindenféleképpen készítek a mindegyik fának. A fáknak ez a 32 fa ültetése, ez szinte egy egész napot igénybe vett. Nem akartam elsietni, még mindig van vele munkám. Miután itt ezt a maradék földet elhordtam, és itt szépen el fogom egyenesíteni, a karóhoz ki fogok kötni körülbelül fél méteres kötelet. És akkor ezzel a fél méteres kötéllel, hogyha így körbe húzom, akkor egy tökéletes kört ki tudok alakítani. És abban a körben egy picit eltávolítom még, ahol maradt ilyen erős füves rész, és fel fogom tölteni 8-10 cm vastagan aprítékkal, darálékkal, hogy ott legyen jól mulcsolva, ne száradjon ki. Kevesebb öntözés szükséges, jobban megtartja a nedvességet, és nem nő a gaz sem. Miután elültettük a fákat, másnap jöttünk és folytattuk a gyümölcs bokrokkal. Az összes málna és az összes szeder ültetése egy napot vett igénybe, ugyanúgy reggeltől délutánig. 150 tő málnát ültettem, és 50 tő szedret. Végül nem 2 méterenként ültettem, ahogy az előző videóban elmondtam, hanem másfélre. Meg fogom így próbálni, hogyha túl sűrű lesz, akkor majd ritkítani fogom az évek során. Megállok így, mert így látszik a rész. A málnának az ültetését két felé osztottam. A terület első felére kerültek az egyszertermő málnák. Tehát azok a málnák, amelyek a másodéves hajtásokon teremnek. Azért választottam ezt, hogy a területnek az elején ott sosem legyen üres, tehát mindig legyenek legalább egy éves hajtások. Még ha ki is vágom a letermett részt, akkor is lesz majd a támrendszeren, nem néz ki annyira kopárnak a hely. A közepétől kb. A 75 méter az ott van a kameránál körülbelül, tehát a közepétől hátrafele ültettem a folytontermő málnát, amit én minden évben termés után le fogok tőből kaszálni, mivel én nem szeretném, hogy nekem az nyár elején is teremjen, ekkor kevesebb termése lesz az egész év során, meg amúgy is itt lesz nekem június elejétől fog nekem teremni ez az egyszertermő málna. Tehát én a folytontermő málnát azt lekaszálom majd, és következő év tavaszán kihajt, és egészen nyár végéig megnövekedik, és nyár végén fog érni, egészen a fagyok beálltáig lesz rajta friss málna. Jó. A málnának az ültetéséről még annyit, hogy 50 cm-enként ültettem, elég sűrű, elég sokat vettem, hogy ne kelljen éveket várjak, ameddig elszaporodik. Az egyik videó alatt is leírták, hogy ez a szomszédhoz hogy fog nőni. Ugyanígy a kerítés mellett én egy agrotextilt le fogok tenni, ott nem fog, azon keresztül semmi nem fog kibújni. Most, hogyha itt amúgy is túl látszik, hogy néz ki, nem fenyeget az a veszély, hogy probléma lesz abból, hogy elszaporodik itt túl a málna. Szerintem még lehet örülni is fognak neki.
Visszatérve 50 cm-enként ültettük, ugyanúgy a gyökereket pont ugyanabban az iszapba bemártottam, mint a gyümölcsfákat. Sár, igazából az iszap egy sár, itteni földből készült sár és a gyökeresztető biostimulátor, és miután bemártottam, behelyeztem az ültető gödörbe, bőségesen ezt is megszórtam mikorizagombával, és betemettük. Igyekeztem, még mindig jól látható itt ültetés után is 3-4 héttel, igyekeztem a betemetésekor a kezemmel egy ilyen edényt formálni, ami megtartja a vizet, így könnyen be tudtam öntözni, nem folyt el a tőtől a víz. A szedernek az ültetése pont ugyanannyiból állt, mint a málnának az ültetése, ugyanígy 15-20 cm-re elástuk, beiszapoltam a gyökeret, mikorizagombával megszórtam és betemettük, majd a következő 1-2 hétben folyamatosan nedvesen tartottam. Szerencsére az időjárás mellettem van, mert azóta pár naponta kisebb eső van, tehát a föld folyamatosan nedves. A szedret 1,5 méterenként ültettem. Már megemlítettem egy előző videómban, nagyon röviden itt is összefoglalom. Tehát ide, ahol ültettem egy tőt, talán jövőre még nem, de majd az idő során egy ilyenből évente meg fogok hagyni 3 ilyen egyéves hajtást. Az a 3 hajtás következő évben fog teremni. 3 húzal lesz. Az egyiket elvezettem az első húzal magasságáig, a másikat a másodikig, a harmadikat a legfelső húzal magasságáig. A legfelső lesz 180 cm magasan, hogy könnyedén elérjem és tudjak dolgozni rajta, és a legalsó lesz körülbelül 80 cm magasan. Ezeken a szinteken ezeket a hajtásokat elmetszem, meghagyok ott majd 2 egészséges oldalirányú hajtást, és azok fognak termést hozni. Azért is választottam ezt a módszert, mivel én törekedek arra, hogy minőségi gyümölcsöket teremjen, ne túl sokat, hanem azok inkább legyenek minőségi gyümölcsök, így nagyon jó szellőzés lesz. Tehát, hogyha csak 3 hajtást hagyunk meg 1,5 méterenként, akkor sokkal több tápanyaghoz jutnak, sokkal több vízhez jutnak, sokkal jobb a szellőzés, ezáltal sokkal minőségibb gyümölcsöt fogunk termeszteni magunk számára. A málnáról még annyit, hogy ide fogok oszlopokat állítani, az oszlopokra T-alakban cső lesz felhegesztve, zárt szelvény, a zárt szelvény meg lesz lyukasztva a 2 végén, azon keresztül fog húzal futni, és ezeket a málna hajtásokat be fogom szépen így vezetni a húzalok közé, az meg fogja tartani, hogy ne dőljenek ki, és valószínűleg, ahogy magamat ismerem, mindegyiket szépen egyenletesen meg fogom kötözni, hogy minél pontosabban, minél tökéletesebben álljanak, jobb legyen a szellőzés, jobb legyen a napfény felhasználás. Mint mondtam, ribizliből 2 fajtát választottam, pirosat és feketét. Ilyen szaporító alanyokat kaptam, tehát szépen kifejlett több ággal rendelkeztek. Ezt hazai termelők tanácsára úgy ültettem, hogy behelyezzük az ültetőgödörbe, épp hogy csak felül pár rügy maradjon kint, és mindenféleképpen 45 fokba helyezzük be. Azért 45 fokba, mert ez egészen az aljáig tele volt rüggyel. És azokból a rügyekből jövőre, ezek is ugye meg fognak maradni, és azokból is a rügyekből jövőre mind új ribizli hajtások fognak kinőni. Hogyha most ennél úgy is jó lett volna, hogyha elültetem függőlegesen, de általában ezeket úgy árulják, most én, hogy itt is több van, csak ahogy látom nem maradt kint, tegyük fel, hogy csak egy ilyen ágban. Hogyha egy ágat ültetünk, akkor ott egy ág is fog maradni, valószínűleg hosszú ideig, hogyha 45 fokba ültetjük el, akkor
mindegyik pontból majd új hajtás fog kinőni jövőre, és így ki tudunk majd alakítani egy szuper bokrot. Jó, tehát ezt a részt hagytam még meg. Ez egy nagyon egyenletlen rész volt. Ezért is döntöttem amellett, hogy fellazítjuk, és ide kerülnek majd a ribizli és egresbokrok. Oda előre csak azért tettem, hogy nagyobb legyen a változatosság elől is, és valamilyen szinten az áfonyák védve legyenek, tehát ne azzal kezdődjön az egész ültetési sor. Itt 1,20 méter hagytam a sorok között. Igyekszem majd nem hatalmas bokrokat meghagyni, itt is inkább arra koncentrálok, hogy a gyümölcs az minőségi legyen, és ne túl sok, hanem ami terem, az nagy, lédús és minőségi termést hozzon. Tehát itt is jól látszik, hogy a ribizli az 45 fokba volt eltemetve. Van egy kis ültető edény, ami jól megtartotta a vizet, most jó nedves a föld. Itt úgy ültettem, hogy 14 tő van egy sorban, 14 piros ribizli, 14 fekete ribizli, 14 piros ribizli, és 14 egres. Még maradt egy sor hely, és ide szibériai áfonyát fogok ültetni, aminek nincs szüksége savanyú talajra, ellenálló, és minden évben a legkorábban érik. Ide fogok venni, ha lehet, hogy még idén ősszel, de ha nem, akkor tavasszal legkésőbb fogok ültetni. Utána kell nézzek, hogy mennyi tőtávot kell hagyjak, de ezt a sort meg fogom tölteni szibériai áfonyával. Hát az egrest az csak kb. 20 cm-en azt is elültettük. 20-30 cm-en. Az egres egy nagyon ellenálló, igénytelen gyümölcsbokor. Nekem az egyik kedvencem, mivel savanyú. Biztosan jó lesz így. Ezeknek a bokroknak is a tövét, a gyökérzetét beiszapoltam, és jól megszórtam mikoriza gombával. Nagyjából ennyi a gyümölcsfák, a málna és a szeder ültetéséről. Jövőre továbbra is részletes videók készülnek minden folyamatról, a támrendszerek megépítéséről, a metszésről és a biopermetezésről. És a következő videóban az áfonya konténeres ültetéséről lesz szó. Érdemes azt is megnézni, mivel ezzel a technikával mindenki termeszthet otthon friss áfonyát.